Na szevasztok srácok, és üdv mindenkinek egy újabb, demó videóban lényegében. Ez ugyebár a Chicken Police 1-2 között játszódó ilyen különálló történet, amiben ugyebár Moses és Plato Last Train to Clawville történetét mondja el. Az alap lényege az, hogy béketárgyalásra jönnek a másik államból, Clawville-be, hogy most már lezárják ezt a dolgokat, és Plato és Moses lett megkérve arra, hogy vigyázzanak a nagykövetre. De kezdjünk is bele. Ugyebár ilyen regényesre van megcsinálva, mint a Zipp kávézója, úgyhogy... So, we're standing on top of a train, looking death in the eye. That was quite a trip, wasn't it? Quite a trip? If anyone had told me that we'd have ended up here, I would have laughed in their faces. So, where do we start? Let's say a freezing cold day greeted us on that fateful Stavonian morning. Furry heavens! Could you be any more cheesy? I thought I was getting better at this. That'll never happen. Well then, let's just start at the beginning. Tehát egyébként Moses a róka, Plato pedig a társa, ők a második számú rendőrpáros Clawville-be legjobb detektívek. I'm gonna freeze to death. Now that you mention it, my dear friend, we're a little early, so you'll have plenty of time to do that. Korán érkeztünk. No matter. I can already taste the champagne and olives on my tongue. Aha. Champagne and olives? The party! Aren't you looking forward to the big Jó, hogy bon lesz valamilyen... voyage party Aha, tonight? bon voyage party. Oh, that. A I'd vonaton. skip it if I could. Ha! Moses, you're the saddest animal I've ever had the misfortune to meet. For once in your life, you should let loose. We're on a holiday, right? Let me remind you that no, we are not on holiday. Igen. Ők dolgoznak, nem vakáción vannak. Very heavens. You're beyond hope, Moses. Well, you're probably right, my dear friend. So we freeze to death. But I see other passengers are starting to arrive. We can have a little sniff around before we leave the station. Literally and figuratively. Good idea. Although I might not be able to move anymore. Platónak egyébként furcsa ez a mozgása. Nagykövet. Look who's here. The ambassador. Ah, that creep makes my tail tingle. Stay focused, Plato. We'll do what we've been hired to do, and we can take our well-deserved vacation. Így van. When I think we have to protect this monster. Let's not jump to conclusions, dear fellow. You know rumors are sometimes just rumors. These aren't just rumors, Moses. They're facts. We have a job to do, and we're going to do it. All right? Yeah, all right. Hát igen. Szóval van egy ilyen, hogy aha, ez azt mondja, nyomok és tények. Azt mondja, Ignác múltja eléggé mocskos, hogy magas szintű tisztként hát egy ilyen fasiszta csoportban benne volt, és benne volt egyéb ilyen puccsokba is. Igen. Animals. Ugyebár itt van leírás, hogy Plato micsoda, Clawville rendőrség, de előtte a hadseregnél szolgált, részt vett gondolom a nagy húsháborúban, ami egyébként ilyen meghatározó történés ebbe a világba. És azt mondja róla Moses, hogy örülök, hogy összehozott vele a sors, mert nem tartanék ott, ahol most lennék. De nem habozok ezt kifejteni neki.
És akkor itt van ugyebár a nagykövet. Kódex. Igen, Hector a harmadik. Ugyebár ő a Clawville-i tartománynak a királya. Ez a Clawville Express. És Stovone egyébként a ragadozóknak az országa. Na de. Dáma. Eléggé kellemes látvány. Oké. Finally. This is ridiculous. I've been waiting here for an age. Sir, welcome. Just grab the bags and pack them quickly. My daughter What? and I are freezing to death out here. Sir, Aha, I akkor thought ő you a lánya. misunderstand. Are they paying you to talk or work? I am at my wit's end here. Can you believe it, my dear? Leave me out of this. Dear sir, I genuinely think there's been a misunderstanding here. Just take our luggage and load it while I'm in a good mood. Azt hiszi, hogy mi vagyunk a kiszolgáló személyzet. Azt mondja, ebből elég. Úgy gondolom, hogy befagytak a fülei, és hadd tisztázzam a helyzetet. És hogy végre meghallgatna minket, vagy ennyire szereti a saját hangját. Hát akkor második. Did you say? Dare you speak to me like that? Why do men always have to measure each other's tails? Let me step in. This is Moses Wildflower, and I'm Plato Palladius of the Clawville Police Department. We are here because, unfortunately for us, we have been entrusted with the full protection of you and your dear daughter until this magnificent train reaches Clawville. Is that so? Well, why didn't you start with that? We tried, Hogy mondtuk volna el, but it must be the nem, noise. Well, whatever. So you're in the service of the Fox King, huh? Very well. Then I'll see you at the party soon, yes? In fact, I think we'd rather... Moses, we'll be there, sir. All right then. Joyful. Until then, gentlemen. Porter! Where's the bloody porter? Keep your Hordárna. voice down. My head is splitting. Interesting. Találtunk valami tényt. What? Mind Garden. Ja igen, hogy Mind Garden. Tehát így Play, vagy Mózest inkább olyanra akarták csinálni, mint ahogy Yes? az újabb Sherlock Holmes sorozatban volt, hogy volt egy ilyen torony, ahová így majdnem, hogy elméjébe leült, és akkor válogatta a tényeket, meg ilyesmi. Ez micsoda? Azt mondja, hogy megfigyelés, gondolom. Ahogy elnézem ezeket a szlovóniai delegációt, nem lesz egyszerű megvédeni. Igen. Tehát erre. Fluffy, fuzzy. Quite a tower, isn't it? That could easily accommodate all the members of the country's parliament. Or an invading army. You got that right. The fluffy... Igen, hogy túl sok That could easily... cucc van egyébként náluk mondjuk 2 embernek. Jó, mi a másik? Szag. Let's see. Aha. Hát igazából a vonatnak szorait érezzük. Interesting. Clawville Express. Azt mondják, hogy a legcsodálatosabb gép, amit valaha állatok építettek, de legalábbis ezt mondják.
reméljük, hogy ezekhez a nagy szavakhoz fel tud érni. Speaking of which, you're a Manu, right? A palace's cat? Shouldn't you be perfectly fine in the cold? Aha. I've never told you about my cryophobia? My unnatural fear of freezing? Tehát, hogy elvileg neki bírnia kellene a hideget, mert egy pusztai macska, vagy palace cat. És mondja nekünk Mózes, hogy neki cryofóbiája van, vagyis hogy fél a hidegtől. Nem említette ezt még neki. A háború alatt alakult ki ez. Így egész eltöltött a zárkókba, és hogy megfogyott a csontja és a lelke, és azóta nem ugyanaz az állat, mint régen volt. És ez megváltoztatta a nézetét a hideggel kapcsolatban. Vannak emberek, akik elveszítik a szaglásukat bizonyos traumák után, vagy elveszítik a színlátást. Mondja, még van. Túlelemzünk mindent, és egy elég kellemetlen. Érdekes, már hozzászokott. Mi van még, amit meg lehet nézni? Meg oda, aha. Ezek azok, amik meg lehet vizsgálni. Csak... Na várjál. Állatok. Ugyebár itt van. Egyesült Szlovónia és Clawville. Az a bíztat meg minket, hogy elkísérjük és megvédjük őt. Micsoda megtiszteltetés. Habár a múltja ennek a karakternek megkérdőjelezhető. És itt van Ivarinics Kunia, ő pedig a lánya. Aha. Igazából őt nem érdekli ez a béketárgyalás. Jó. Kérdezzük. Mondjuk a lányáról. Aha. Főleg az ő hibája, hogy nem olyan a viszonyuk. Do not bother me. Ask my daughter if you want to know something. You people give me. I beg your pardon. Don't take it personally. I can't stand coppers. Nem bírja a rendőröket. I see. Well, the. You're just. Oh, of course. Madam, we are pleased to be of service to you. Do I look like I've molted for the far? What? Aha. I know you Közönösen have szembe. every reason to. Oh, I Just stay away from me. You know what? Good day. Same to you. Whew, she's something, ain't she? Just like the weather here. Ice cold and, Indeed. But it's interesting what she said. I mean about the peace. You know what? I don't like the idea of them myself. And these Stavonians make my tail cramp up. I thought you were a devout pacifist. You should be happy. Pacifista. Well, since I've been through the hell of war myself, I am. But this is just smoke and mirrors, Moses. Ez csak át, There ez az will egész. never be peace between Stavonia Sose and lesz Clawville. béke. Hostility is coated in our blood. És ez benne van a vérébe a két But let's nemzetnek, not get hogy ahead of ourselves. We haven't even nem started érnek this ki jól egymás. Yeah, you're right. And we might just be in for the adventure of a lifetime, huh? Oh, but every day is an adventure with you, Plato.
Várjunk, ez nem a 2 mozi sztár. More and more passengers. Chicken Police-ból. If you want to know more than animals are willing to tell you, use your refined senses, Moses. Remember what you've taught me. Wow. You're in a rather educational mood today, my dear friend. I could almost call it. You'll thank me later, Kioktat Moses. minket Plato, hogy If you say so. mi tanítottuk ki, hogy mire figyeljen, meg ilyesmi, és hogy használjuk ezeket a dolgokat. Szép. He looks rather familiar. Ismerősnek tűnik. Cassidy Lupus? The Cassidy silent Lupus. wolf? A csendes The farkas. what Igen. and who? To my bushy tail, you really do live in a cave, don't you? Nem ismeri a So filmeket. he's some kind of movie star. The movie star, A filmcsillag. And the young lady? Cassandra Ruby Faye, a real up-and-coming movie sensation. They're predicting a big future for her, although the tabloids say she's a bit unstable. Aha. Interesting. Interesting indeed. Quite lovely too. Cassandra Faye. Interesting. Tényleg érdekes hölgynek tűnik. De valahogy kilóg ebből a helyzetből. Stop staring at that woman. Aha. Woman, I know. Yes, you are. You are looking at that cat. Stop it, it's humiliating. It's not a cat, it's a panther. And that's an excuse. I swear, I wasn't staring, sweetie. I Sweetie. thought you were over this cat thing. Jaj. Ugye a féltékenység. Nem, őket úgy nem tudjuk megvizsgálni. Interesting. Eléggé erős parfümöt használnak. És szinte olyan, mintha titkolnának valamit. Azt mondja, hogy Peach Treaty, vagy Peace Treaty. Peach, nem tudom miért mondtam ezt. Igen, ez a béketárgyalás, és ez pedig ugyebár Clawville-nek a kis leírása. Cassidy Lupus, híres filmcsillag, mindenkit lenyűgöz a jelenléte, de engem nem. Tehát egy nagy színész. Aha. Igen, ez, hogy eléggé problémás az, hogy a nagykövetnek a lánya így felszólalt a béketárgyalással kapcsolatban. Connections. Ja, hogy van... Na várjál. Tehát van ő, meg ő. Akkor őket össze lehet gondolom kötni. Hostility, ellenséges, de hogy miért ellenséges? Dependent. Ez igen. Indok gyilkolása. Dishonesty. Itt is vannak különböző opciók. Hát necessary. Tehát ilyen szükséges. Ők meg szerintem love. Faked. Talán. Aztán majd kiderül. Ha nem így van, akkor majd úgy is tényleg más. Igen. My Lapjára. father. Igen. Don't
Didn't you read the papers? It's all in there. Apart from his military and political career. Aha, He has tehát a no munkáján life. kívül nincs You élete. don't have a very high opinion of your father, am I right? What are you? Some kind of a detective? Igazából, ja, detektíve. I'm only here because I want to see Clawville with my own eyes. Otherwise, I wouldn't spend several days locked up with him, even if someone pointed a gun at me. Aha, csak el akar jutni Clawville-be, meg látni Make a akarja. note in your little notebook, detective. If somebody wring my father's neck, I should be suspect number 1. Wow. That can't happen, miss. That's why we're here. Ah, yes. What a shame. Wow. Wow. Igen, frosty relationship. Quite hateful about. Aha. De várjunk, volt ilyen opció, nem? Kapcsolat. És akkor inkább így. Hateful, nem, akkor egyelőre még a necessary-nél hagyjuk. Na, de beszéljünk Cassidy-ékkel. He looks rather You mean low. my Ezt, bushy? ezt igen. Excuse my rudeness. My name is... Oh, come on, it's no problem. What can I write? Who will it be for? What? No, I Azt don't... hiszi, hogy autogramot Then kérünk. simply Cassidy Lupus, star of Silent Wolf and the Loudest Howl. Here we go, darling. But Oh. I... Don't thank me, friend. It's nothing. My pleasure. Well, thank you. Hey, mister. Yes, little thingy. Wow. Little what? As the wily fox says. Why? Very. Wow. This is Detective Moses Wildflower, and I'm Plato Palladius from the Clawville Police Department. And we're not here for your autograph. You can be sure of that. Yeah. What, the police? For the wild ones. Cassidy, what have Not a single thing, Cassandra, dear, I swear. At least, Nothing to worry about, madam. Sir, we just wanted to say hello and assure you that with 2 senior police officers on board, you will have the safest and most comfortable... oh, really? Don't worry about Cassidy. He's a bit weak in the knees. But otherwise, he's a pretty nice guy. At least For the most part. But Ez micsoda? Ja, Cassidy-nek a az aláírása. Mondom, minél kisebb ez. You have unlocked the secret. Azt mondja, ez egy kérletlen autogram Mr. Cassidy Lupustól, amit gyorsan leírhatott több embernek is így. Az aláírás eléggé sietős volt. De úgy látszik, hogy más miatt is remeghetett a keze. Talán a hideg. Vagy talán azért, mert rendőrök vagyunk. És ez... Ezt meg kell fordítani. Aha. Zsebórám, amit a nagyapámtól kaptam. Sose állt le egy perce se. Soha, mint egy jó detektív. Alphonse Whiteflower.
He was a grandfather and I inherited a wonderful pocket watch from him. Unlike my father. Aha. Tehát, hogy a nagyapja az értékelte az időt. Forgive me for the autograph fiasco. You know, the fans just find me everywhere. It's a nightmare. Oh, I can imagine. You can't imagine. And the lady is... What a barbarian I am. This is my companion and partner in many cinematic wonders, the magnificent Cassandra Ruby Faye. Gentlemen, if I may say so, it's extremely reassuring that you're traveling with us. You are a real gentleman. Don't worry about a thing, as long as you see us. Are you two going to the party? I regret to say that we probably will. That's wonderful. See you there, madam. Sir? Believe me, he's not so horrible. Just a little disorganized. Disorganized. Oh, you got me. Fuck. You know, It is indeed. Madam, I've been around. And yet, for... I wouldn't be so sure. Ah, here we go. Oh, how exciting. That's right. Keep your eyes open, detectives. I mean, all your senses. Wow. What do you mean? Oh, I don't mean anything. But it seems a strange bunch of people are gathered here. My ears are itching, and that always means trouble. Aha. Oh, you seem to have stepped. Yeah, tell me about. Újabb szereplők. Well, well. Let's do this. Wow, ez mi? Let's see. Csodálatos növénye, azt kell, hogy mondjam. Aha. Let's see. Interesting. Torogó és Tovóniai delegáció. És olyan, mintha még jobban megfagyott volna a levegő. Well, well. Greetings, sir. My name is... Yes, you two are the detectives, right? Na, ő Yes, viszont indeed tudja. we are. Although, frankly, I'm surprised that you know. The whole station is talking about it. Two detectives protecting that pale-furred, sharp-toothed bastard. Wow. And I was just wondering, where are my detectives? Your... excuse me? If our beloved king sends personal protection to defend his enemies, like the ambassador of the Aha, neki ez a baja, hogy úgymond az ellenséget megvédjük, de hogy ő nem kapott ilyen védelmet vagy kísérletet. own colony, am I right? Which would be myself. Ah, you? You're the ambassador of Torogo? No other. Mujara Panina, ambassador, high priest, guru, and spiritual Guru. seer. If I may say so, you speak the Clawville dialect. Please do not change the topic. Although, I am truly sorry that you have not been properly escorted, sir, but you must be aware of the very delicate relationship between the Clawvillian crown and the Stavon. don't take me for a... Don't blame yourself. I'm here, sir. Good. Fanny. Chat with these gentlemen. Yes, of course, Zippa. Seriously? Yes. Azért rá kellett próbálnom. Nem az.
Ő a nagykövete a torgói kolóniának. Ő egy ilyen, hát ilyen törzsfőnök, meg lélekvezető, főpap, meg gurú. Ja. Igen, ő pedig az asszisztense a nagykövetnek. Itt még volt valami. Pillanat. Még egy nyom. Ma Udzsára nagyon megsértődött azzal, hogy ő nem kapott olyan kíséretet a koronától, mint a szlovóniai nagykövet. What a pretty flower. Quite a lovely thing, I'd say. Look at you. Is she your type, maybe? What are you thinking? I never judge someone by their looks. Besides, I was speaking about the flower, not the... Ha! You can't fool me. It's a pleasure to meet you, and Ambassador The Sapar is quite tired. I hope you will forgive him for the... The Sapar? Dorogo's religious leaders, who also wield considerable... Very well said. You are highly educated and well informed. Thank you, Miss Fanny. Miss Fanny. You could have boarded the train much later if you're going to the peace negotiations. So what are you doing here on the... Unfortunately, that is sensitive. Rather... You see, Miss Fanny, we are in the service of the Clawville government. We serve our common king. You need not be afraid to share anything with us. I fear that even you are not authorized to have this information, dear detectives. I am really very sorry. It is in... Well, in that case, that's... Thank you, gentlemen. You are... Secrets are part of our work. Thank you. Your discretion... Oh, we're discreet, man. Well, yes. Yep. Na. Valamit akkor titkolna. És megjött a kalauz, vagy a vezető, nem tudom. Van valamilyen titka. Igen, és ezt nem fogják mondani nekünk. Ja, illetve kódex bejegyzés, Sapar. Igen, Torogóban fontos politikai és társadalmi vezetőknek számítanak. Let's see. Felelt neki. Keep your eyes open, detective. What do you mean? Oh. Oh, you... Yeah, tell me. Már szerintem nincs, akkor beszéljünk vele. Welcome, gentlemen. Detectives Wildflower and... Just Moses and Plato. No. As you wish, gentlemen. I'm Pierre. Ki gondolta volna, hogy Pierre-nek hívják? Hát, Humble servant on Sounds very nice, buddy. my boss. I mean the one who runs the I see. That would be me too. Oh, really? Ő a kalauz, és ő vezeti az Express-t is. How could the train inspector be a simple insect? Well, I mean, that's what I was getting at. I really didn't mean to offend you, but... Indeed, it is rare, which is why I feel so honored. In that case, good for you. Thank you. Please? Huh? You know, jump? Ah, because you're a jumping spy. Yes, I am. Yes, we all had such a good laugh. But please, board the train soon, most of the passengers. We will. Thank you. Ladies and gentlemen, all aboard! About time. I was starting to freeze to death out here. Cassandra, my darling, I'll have you warm. Must we tolerate this incessant chatter? Slow down, Sapar. Don't be in such a hurry. You know... És ott nyílt ki az ajtó.
Azt mondja, hogy Pierre Walber. Igen. És itt van egy újabb nyom. Tehát, hogy problémája van a szívével a szép párnak. Szerintem más nincs, úgyhogy mehetünk. If we must. Quite strange company And we haven't seen half of it yet. Something smells fishy to me. This Mujara guy and his assistant. Not to mention his excellency, the ambassador, and his ice-cold daughter. We're in for an interesting journey, that's for sure. But I wouldn't jump... Well, anyway, time to get... Oh, no. The party. You shouldn't have meant... Come on, Chief. Let's get dressed up, have a drink or two, and go to the little rat hole in the back of the train for a good... Famous last words, eh? Ha! See? You... No. Igen, nem kérdeztünk rá egyébként, mi az utolsó kocsiba kerültünk, nem a nagykövet melletti kabint kaptuk meg. Ez mondjuk, ja. Moses és Plato. Az utolsó vonat Clawville-be. Whee! Nézzük csak, van egy kis idő, még mielőtt elkezdődne ez a szörnyű parti az étkezőkocsiba. Mit csináljunk addig? Fedezzük fel a vonatot? Beszélgessünk? Nagyon bölcsön kell választanunk, mert az idő értékes. I think it's worth taking a good look at the train map and deciding wisely how to use our precious time until... And how much time do we have? Exactly 1 hour, my dear friend. At least, let's say... And 4 passengers to socialize with. If we really must. Storage wagon. Basil's Nest. Nem tudom, hogy ez kell. Ez mi? Ez a harmadosztály. Itt vagyunk ugye bármi. Másodosztály. Dining. Másodosztály. És első vagon. És akkor itt van a... Aha. Hey, hey, hey! You're the detectives, aren't you? The high rollers. I don't hear that enough. Detectives Moses and Plato. Yes, that would be us. And who do we have? Me? I'm Basil. Basil Pesca is my honest name, and it's full of furry glory. To my friends, it's Baz. To my enemies, it's Ratty Pesca. Well, I'm a wombat, but you don't usually get to choose your nickname, eh? Nice to meet you. Unfortunately, it looks like we're going to be travel companions. Yes, we are, but don't let the condition of the carriage put you off. I'm not saying it's as good as the others, but I'm not saying it isn't. I'm not sure I follow you, pal. You see, my dear furry friend, everything is relative and a matter of... That's not a real answer. Ah, so you really are detectives. Obsessed. Köszi a tanácsot, majd figyelünk. Really, anytime, gentlemen. Well, we should be going. I'll be here if you need any help, detectives. Believe me, you're gonna need... Okay. What do you think, Moses? Nervous type, probably paranoid. But we do have to be careful, you're right about that. I got a bad feeling about this guy. He's making my tail cramp. You've got a bad feeling about everyone, Plato. And please get your tail checked by someone. But how many times have I been right, huh? He who throws a handful of stones at a target must sometimes hit it. And true, but let's stop whispering because we probably... Oh yeah. Itt meg lehet nézni valamit? Nem mi? Ez nem biztos, hogy hozzányúlhatnánk, de
Ja, csak annyit tudtunk meg, hogy le van zárva. Megyünk kicsit előrébb. Let's see. Ez a térképe a... Igen. Akkor mehetünk elérébb. Habár azon gondolkoztam, hogy lehet, hogy betekintőként elég lenne ennyi erről a demóról. Aztán majd, hogyha úgy alakul, úgy is fogunk játszani ezzel még az első rész előtt. Ezzel a kis történettel. Úgyhogy betekintés szintjén remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Ha így volt, akkor lájkoljátok. Nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornára. És érkezem a következő videókkal. Addig is. Sziasztok!